Az Európasz bizonyítványát veszi át Nagy Krisztián, a fiatal diák iskolája programjának köszönhetően 10 hetet töltött Németországban szakmai gyakorlaton. Gépesített volt minden, nagyon modern volt a gazdaság, fejős tehenekkel foglalkoztak leginkább, valamint növénytermesztéssel, mehettem az új gépekkel, sokat dolgozhattam velük. Összességében nekem nagyon tetszett a gyakorlat, ajánlom a következő generációnak is, aki kiutazik, hogy hajrá, vágjon bele. Nagyon megerősítette az önállóságomat, valamint a honvágy leküzdését is, családtagoktól távol lejtett, valamint a német nyelv tudásomat nagyon előresítette. Takács Gréta szintén Németországban szerzett szakmai gyakorlatot. Úgy, mint Krisztián, ő is egy családnál, az ő gazdaságukban dolgozhatott. 8 hetet töltöttünk a családnál. Az én családom a Schlesinger Márknak Schlesinger Márk volt a befogadó, ő volt a vezető, ő tartotta nekem a gyakorlatokat, végig ő osztotta ki a munkálatokat. De elsősorban az állatoknak a mindennapi ellátása volt a fő cél. Leginkább azzal foglalkoztunk, illetve az időszakos munkáknak az ellátása volt még, amit ott el kellett végezni. Például, hogyha egy állat megbetegedett, akkor az állatorvosi ellátás, a síróbetakarítás, gép tönkrement a gépet megszerelni, akkor a különböző takarítások. Ott nagyon sok dolgot tanulhattam gyakorlatban, mivel itt az iskolában elsősorban elméletet tanulunk, és a gyakorlat nagyon kis része a szakmánknak. Illetve nagyon sokat segített itt a találékonyságban, mivel én angolt beszélek, ezért egy németországi út az igen nehézkes volt. Nem csak Németországban, Ausztriában is volt lehetőségük a tanuló diákoknak szakmai tapasztalat szerzésére. Ott egy helyi iskola vendégeként ismerkedhettek a leendő szakmájukkal. Állattartást végeztünk, hát ilyen állattenyésztési munkákat csináltunk, például almoltunk, méhészkedtünk is egy kicsit, abba is bepillantást tehettünk, meg egyéb mezőgazdasággal kapcsolatos dolgokat. Mi nagyon jól éreztük magunkat, nagyon kedvesek. Ez az iskola nagy részt ökogazdálkodással foglalkozik, és szakképzési iskola, mezőgazdasági szakképzési iskola, és nagyon kedves mindenki, nagyon segítőkészek, és pozitív tapasztalatokkal jöttünk el onnan, én úgy gondolom. Teljesen szinte gépesítve van az egész, önetető önítató van, a marháknak is géppel teszik oda a takarmányt, nagyon nem is kell csinálnunk semmit, annyi, hogy összesöpörni, ami éppen elhullott. A teljesen új gépek vannak, ilyen 1-2 éves az egész, modernek láthatunk egy nyugati, modernebb telepet is, meg az új technikákat is megnézhetjük. A Csapó Dániel mezőgazdasági szakgimnázium és szakközépiskola már évek óta biztosít külföldi szakmai gyakorlatot a náluk tanuló diákoknak. Ezek során a gyerekek olyan technológiákat leshetnek el, amik nálunk még kevésbé elterjedtek, és nem utolsó sorban az idegen nyelv gyakorlására is bőséges lehetőségük nyílik. Ez az Erasmus Plus szakképzési mobilitási pályázat, ez szakképzésben tanulóknak ad lehetőséget arra, hogy külföldön gyakorlati tapasztalatokat szerezzenek. Az előző években Németországban és Ausztriában teljesíthettek gyakorlatot, vagy vehettek részt gyakorlatokon a tanulók. Az idei évben kibővült Horvátországgal, és amit még nagyon szeretnénk, hogyha az idei nyáron már Dániába is utazhatnának. Tehát korábbi években csak német nyelvterületekre tudtuk utaztatni a diákokat, és ahogy próbáljuk fölvenni külföldi iskolákkal a kapcsolatot, így bővíthetjük az angol nyelvet tanuló diákoknak is ezt a lehetőséget. Az Európasz bizonyítvány lényegében egy az unió teljes területén elismert szakmai bizonyítványnak felel meg. Az ilyen dokumentummal rendelkező fiatal szakemberek ezért sokkal könnyebben találnak állást. A mostani diákokban nincs meg az a kíváncsiság, ami szerintem sokkal korábbi években bennünk volt, de hatalmas lehetőség számukra. Egyfelől, hogy az idegen nyelv ismereteiket gyakorolhassák, kipróbálhassák, hogy egyáltalán mit tudnak, szakmai tudásukat el tudják helyezni, hogy ők hol tartanak most a szakmában. Szakmai tapasztalatokat tudnak gyűjteni, össze tudják hasonlítani, hogy miben tér el az itthoni mezőgazdaság
egy külföldi mezőgazdaságtól, milyen munka, tehát a munkafolyamatokat értem ez alatt, technológiát, illetve a technikát. Megismerkednek egy idegen kultúrával, idegen szokásokkal, ami azt gondolom, hogy hozzásegíti ahhoz, hogy széles látókörük legyen, és szélesedjen a látókörük. Én azt gondolom, hogy a legnagyobb hozadéka pedig az, hogy emberileg nagyon sokat változnak. Önállóbbakká válnak, megtanulják, illetve tudnak később különbséget tenni, összehasonlítani. Tehát személyes kompetenciáik, a szociális kompetenciáik és a nyelvi kompetenciáik fejlődnek nagyon nagy mértékben. Én azt gondolom, hogy nagyon nagy segítség, ugyanis ha van egy versenytársuk, mindenképpen a munkaadó szempontjából az egy előny, hogy külföldi tapasztalatot szerzett a munkavállaló. A szekszárdi Csapó Dániel mezőgazdasági szakgimnáziumban tehát jövőre is lehet külföldi gyakorlati képzésre jelentkezni.